Szülei nem körözött gyilkosok. Ergelkán, köszönöm a segítséget. De az ugye a miénk. De egyébként Ergelkán, a fiát, őt is hozzá kell vinni. A fiú már elnézése tényleg muszáj ezt. Igen. Ki tudja, talán mesél neki valamit az anyja, ami segít nekünk megtalálni Christian Lán. Csak kihallgatjuk. Utána elmegy. Jó. Ez lényes. Na gyere. Vagy erőszakkal vitték el magukkal, vagy önként el a szüleivel. Nem tudom elképzelni. Vezették magának akár nem, Ergelkán. Kiadtuk a körözést Patrikának. Nézzel! Halló! Halló! Kell valami miatt elkapják. Lezártuk az ügyet, Gertán. Ha azt hiszik, hogy kikockodhatnak az ügyből, akkor nagyon tévednek. Felelősséggel tartozom Patrikinál. Gertán! Tovább nyomozhatunk, és az összes információt továbbítjuk. Kellő idő. Lennék évre eltűnt. Hirtelen felveszik a kapcsolatokkal. És az, hogy hogyan? 18 évvel ezelőtt elhagyták. Honnan tudták, hol van most? Jenny! Igen? Figyelj, szeretném, ha a gyámistől minden információt megszereznél Patrikról. Rendben. Köszönöm. Nem lett volna szabad magunkkal hoznunk. Majdnem 18 évig nem láthattam. Igen, csak végül tudtuk túlélni ezt az időszakot. Mi ketten, te és én. Nem viszonyunk meg be, Brigitte. Nem fogod fel. Mindent másképp terveztünk, és amióta ő van, minden rosszul sül el. Téged is elkaptak, Brigitte. Miatta. A fiú mindent összezavar.
Hannes bérenszenvedő ügyed érdeklődött a fiú iránt. Jó is. 18 évvel ezelőtt bérenszen adta át a gyermeknek a fiú. Azt állította, hogy találta a babát. Hannes Bérenszen. Tudtam, hogy ismerős ez a név. Az RAF volt szimpatizánsa. Nem találta Patrikot, ez biztos. Nem. És mit terveztek? Be kell fejeznünk valamit. Utána eltűnt. Dél-Amerikában. Mi hárman. Ha akarom. Nem értem, hogy képzeled ezt, Brigitte. Dél-Amerika vagy sem, mindig menekülnünk kell. Mit csinálsz majd a fiúval? Pontosan azt, amit 18 éven át nem tehettem. Gondoskodom róla. És ha én nem akarom. Patrick, Hidd el, fiú. Nélküled könnyebben boldogul. ő a mi fiunk, Krisztián. A te fiad. Mindenki valakinek a fia. Nem fogom hagyni, hogy tönkretegye az utolsó esélyünket. Ez minden? Kilöttök a világba? Eldobtok? Belerántottuk ebbe a hülyeségbe? És ez minden, ami eszedbe jut? Befejezted? Én és az anyád egy életen át a beteg rendszer ellen küzdöttünk. És nem volt időnk arra, hogy vasárnaponként egy gyerekkel kézen fogva kisétáljuk a focipályára focizni. Ezt felbírod fogni? Hagyjátok ezt abba! Véghez visszük, amit elterveztünk. Utána eltűnünk. Mi hárman. Hallgass. Adj egy esélyt. Maga igazi hős. Bátán is annyit foglalkozna a nagypapája, hogy mikor egy kapu bezáródik. Nem lesz baj a nagypapának. Nem biztos. Én jelenleg is csúcsformában vagyok. Hogy egy másik kinéz. Köszönöm, ki van várva a meleg banán, tényleg. Egy hazugsággal kezdődött minden. Beengedted a macit a málnál? Nem, arról szól. A rólam szóló információk aztán vihatosan terjedtek. Én vagyok a suli újra Sem maga. Kiszállsz a véget pillanatról. Rengeteg vevő akadt. 20% kedvezmény egy drogériába. Csak ennyit ér neked az elképzelt ranget. Nem is tudom. Hasonló helyzetben voltam. Mindenki lekurvázott.
egészségének megőrzését, hogy a